Mosolyogva feküdtem be az ágyamba, még farmerban is a takaró alatt. Apám odajött az ajtóhoz, nekidőlt a félfának, és azt mondta: sajnálom, hogy nem engedtelek el a buliba, fiam, de ismerem azokat a srácokat, túl veszélyes. Visszament a szobájába, én pedig amint meghallottam a horkolását, felpattantam, felvettem a cipőmet, és kimásztam az ablakon. Amikor megérkeztem a buliba, rögtön nálam jóval idősebb egyetemisták vettek körül. Fogtam egy piros poharat, megtöltöttem üdítővel, hogy beilleszkedjek, majd elővettem a telefonomat, hogy képeket készítsek, és megmutathassam mindenkinek, milyen menő helyen vagyok. Egyszer csak kiabálást hallottam a kertből. Oda sétáltam lazán, mintha semmi sem érdekelne, és két embert láttam verekedni. Én is felemeltem a kezem, és a többiekkel együtt kiabáltam, hogy verekedés, amikor hirtelen eldördült egy lövés, aztán még egy. A zene azonnal elhallgatott, mindenki menekülni kezdett. Fellöktek, a földre estem, és emberek tucatjai rohantak át rajtam, a fejemre, a kezemre és a lábamra taposva. A piros poharam kiborult, újabb lövések visszhangoztak. A földön feküdtem, rettegve, hogy meg fogok halni, amikor észrevettem egy fürdőszobát. Oda kúsztam, halkan bezártam magam mögött az ajtót, de közvetlenül odakint ismét eldördült egy lövés. Reszkető kézzel elővettem a telefonomat. Apa, sajnálom, kisúrantam a buliba. Valaki lövöldözik, én pedig elbújtam a fürdőben. Kérlek, segíts! Rögtön hallottam, ahogy felpattan, felkapja az autó kulcsát. Már indulok. Letette a telefont. A térdeimet a mellkasomhoz húztam, és odakintről hallottam, ahogy valaki újra tölti a fegyverét. Néhány pillanattal később apa pizsamában mezítláb rohant be a házba. Hallottam, ahogy kiabálja a nevemet, de ekkor ismét eldördült egy lövés. Valami nagyot koppant odakint, én pedig teljesen megdermedtem. Már majdnem felkiáltottam, hogy apa, de visszatartottam magam. Ekkor rázni kezdték a kilincset. Összegömbölyödtem a sarokban, a fejemre szorítottam a karomat, és azt hittem, ennyi volt. Aztán kinyílt az ajtó. Apa állt ott. A karjából folyt a vér, mert eltalálta egy golyó, de csak felsegített a földről. Elmentünk a támadó mellett, aki már mozdulatlanul feküdt a padlón, majd beszálltunk az autóba. Apa egy kézzel vezetve hajtott el, végig egyetlen szót sem szólt. A golyó még mindig a karjában volt. Sajnálom, apa, annyira sajnálom. Ő csak az utat nézte, és halkan azt mondta: semmi baj, fiam, még úgyis engem hívtál fel, hogy tudtad, megtiltottam, hogy elmenj. Ez nekem többet jelent, mint azt valaha is el tudnád képzelni. Ezután beállt a kedvenc éttermem parkolójába, rámosolygott, és ennyit mondott: én mindig eljövök, érted, bármi történjen is.